Ahogy sokan közületek, én is ajándékokkal és dekorációkkal készülök a karácsonyra. Ebben a rövid videóban megmutatom, hogyan vághatod ki és állíthatod össze ezt a kedves adventi lámpást kevesebb, mint 30 perc alatt, beleértve azt az időt is, amíg a lézervágó dolgozik. A minta a Creatorelli-től származik, és a Monport Onyx R55 wattos CO2 lézervágómat fogom használni, hogy 3,2 mm vastag rétegelt lemezből kivágjam. Megosztok még néhány tippet is, hogy hogyan finomhangolhatod a Lightburn beállításait bármilyen lézervágóhoz vagy anyaghoz. Sziasztok, Gergő vagyok. Üdvözöllek titeket a Gergő Print 3D YouTube csatornákon, ahol lézervágókkal és 3D nyomtatókkal kapcsolatos kalandokba merülünk el. Nézzetek körül bátran, számos izgalmas barkács projektet valósítottunk már meg, és teszteltünk különféle eszközöket, gyakran a kis unokaöcsémmel együtt. Mint minden videónkban, itt is elérhetők fejezetjelölők és fordításra kész feliratok a kényelmetek érdekében. Más eszközeim is vannak, például a MacPal X5 a geekbuying.com-ról, amely sokkal nagyobb munkafelülettel rendelkezik, és egyetlen menetben el tudta volna végezni ezt a vágási feladatot, azonban ezeket a nyitott keretes lézereket csak a teraszomon tudom használni, és ahogy lehűlt az időjárás, a Monport Onyx R55 gyorsan a kedvenc lézervágómmá vált, zárt kialakítása és hatékony szellőzőrendszere miatt tökéletes beltéri használatra. A Creatorelli megkeresett minket, hogy ajánlják a mintáikat és anyagaikat. Amikor böngésztem a weboldalukon, ezt a karácsonyi lámpa azonnal megragadta a figyelmemet. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de ez a békés, kedves jelenet a havas téli kis templommal és fenyőkkel számomra tökéletesen tükrözi az adventi időszak hangulatát, bár összetettnek tűnik, kellemes meglepetésként ért, hogy milyen könnyű volt elkészíteni. Emellett néhány hasznos tanulságot is szereztem közben, amelyet szeretnék megosztani veletek. Egy viszonylag gyors CO2 lézerrel, mint amilyen a Monport Onyx R, maga a vágás kb. 10-15 percet vesz igénybe, az összeszerelés pedig 15-20 perc alatt elvégezhető. Ha csak nem lassítasz le szándékosan az élvezet kedvéért, egy ilyen lámpát akár 30 perc alatt elkészíthetsz. A terv 3,5 mm vastagságú anyagot ír elő, és a Creatorelli küld majd anyagokat jövőbeli projektekhez, ez az építéshez azonban már meglevő rétegelt lemezeimet használtam fel, amelyeket csak 3,2 mm vastagnak mértem. A vastagság fontos, mivel a kötések és hornyok mérete ennek megfelelően van kialakítva. Az illeszkedés biztosítása érdekében kicsinyítettem az egész tervet, kiválasztottam az összes elemet, zároltam az arányokat, majd egy képletet használtam a szélességi mezőben. Igen, ezt tényleg megtehetjük a Lightburn-ben. Megszoroztam a szélességet az általam mért 3,2-vel, és elosztottam az eredeti 3,5-lel. Az Onyx R egyik előnye az anyagkamera, amely lehetővé tette, hogy a legkisebb maradék fadarabokat is felhasználjam. A próbavágás során azt tapasztaltam, hogy az illeszkedés még mindig túl laza volt. Az eredeti terv valószínűleg nem vette figyelembe a vágási rést, vagyis sugárátmérőt. További módosítást végeztem, 3,1 mm-re csökkentve a méretet. Ezúttal 3,1-jel szorozva, és a korábban frissített 3,2-vel osztva. Később látni fogod, miért bántam meg ezt az utolsó méretcsökkentést, de végül azért nem lett baj. A Creatorelli egy szépen elrendezett Lightburn projektet biztosít, 684x362 mm-es munkaterületen. Azonban kevés lézervágó tudja ezt a nagy elrendezést egyben kezelni, így nekünk kell átrendeznünk a darabokat, hogy illeszkedjenek az eszközünkhöz és az anyagunkhoz. A minta 3 nagyobb C-alakú darabot tartalmaz, amelyek a jelenet rétegeit alkotják, 2 téglalap alakú vízszintes platformot és különféle kisebb komponenseket, amelyeket szabadon el lehet rendezni a kivágási mintában. Te használod a Lightburn felhasználói felületének bal alsó sarkában található szerkesztési kapcsolókat? Nekem nagyon bejönnek. Mivel már globálisan átméreteztük a tervet, kikapcsoltam a méret és nyírás vezérlőket,
Ha a száliránya fontos a projektedhez, akkor a forgatás opciót is érdemes kikapcsolni, így mozgathatod a darabokat anélkül, hogy véletlenül átrendeznéd vagy elforgatnád őket. Bárcsak a Creatorelli csoportosította volna az egyes darabok részleteit a Lightburn mintában, ehelyett nekünk kell manuálisan csoportosítani a belső alakzatokat a megfelelő külső objektumokkal, hogy együtt maradjanak. Ezekkel a csoportosításokkal kezdtem. Ezen kívül néhány útvonal piros a 10-es rétegen, és csak gravírozásra szolgál, ezért fontos, hogy elkülönítve maradjanak a kék vágási útvonalaktól a 27-es rétegen. Bár néhány anyag és projekt esetében fontos lehet a szálirány, itt nem kellett ezzel foglalkoznom, elforgattam és mozgattam a részeket, hogy kihasználjam a lap minden négyzetmilliméterét. A Manport Onyx R hatékony munkaterülete 430x290 mm, de a kezdő réteget lemezem valamivel keskenyebb volt, amint láthatod, sikerült elég hatékonyan tömörítenem a modellt. Az első lapra minden ráfért, kivéve 3 nagyobb darabot, ezek a következő lapokra kerülnek majd. A rétegelt lemez teljes sík tartásához a saját tervezési és 3D nyomtatott csapjaimat használom, hogy rögzítsem az anyagot a mégsejt ágyon. A kamera funkció segít a mintaanyaghoz való igazításában is, a lézerpozicionáló eszközt használom, hogy a munkaterület közepére kattintsak, és ott automatikus fókusz szondázást végezzek. Nagyszerű, hogy a Manport Onyx-al képes erre. Ezután manuálisan kapcsolom be a szellőző ventilátort, mivel ez a folyamat sok füstöt termel, amit el kell szellőztetni. Ne feledd, hogy helyesen állítsd be a rétegek sorrendjét is, először marás vagy gravírozás, és a vágás csak utoljára. Maga a gravírázási munka csak néhány másodpercet vesz igénybe, a gravírozott vonalak élesek és tiszták, 100 mm/s sebességnél, 30% teljesítménnyel ezek. Azonban ebben a szakaszban kikapcsoltam a vágási réteg kimenetét. Hadd magyarázzam el, hogy miért. Az előző videóban megmutattam, hogyan állítottam a fókuszt, eltolást 3 mm-rel magasabbra a gyári beállításnál, a borotva éles gravírozáshoz. Ha nem láttad ezt a részt, mindenképpen nézd meg. A hatékony vágáshoz jobb a lencsét 2 mm-rel mélyebbre süllyeszteni az anyagban, a vágási fázis előtt egyszerűen kétszer lefelé nyílra kattintva a mozgásfülön. Ezután engedélyezzük a vágási réteget, és elindítjuk a vágási munkát. A fókusz beállítás lehetővé teszi, hogy az eredetileg tesztelt 2x30/70 profil sebességét 40 mm/másodpercre növeljem. Kerülöm a 70% feletti teljesítményt, és úgy találom, hogy 2 gyorsabb átmenet kevesebb kormot eredményez, mint egy lassabb átmenet. Ez a kis kézi beállítás 3 percet takarít meg nekünk, csökkentve a teljes időt erre a komplex vágási projektre, mindössze 9 perc, ami 20%-os csökkenés. Bár csak a Ruida szoftver támogatná a Lightburn beépített Z-vezérlő funkcióit, de úgy tűnik nem működik ezzel a konkrét eszközzel. Végül kivágjuk a maradék 3 darabot a megmaradt anyagból, ahol még van elég fel nem használt hely, és ezzel készen állunk az összeszerelésre. Mielőtt azonban belevágnánk, hadd hívjalak meg, hogy töltsd le a Lightburn anyagkönyvtáraimat ehhez és a többi lézervágómhoz.
Még dolgozom rajtuk, de segíthetnek neked is elindulni az eszközöddel. A linkeket lent találod, közvetlenül a like és feliratkozás gombok mellett, amit fantasztikus lenne, ha megnyomnál, amíg ott vagy. Köszönöm, ha megtetted. Meglepett, hogy milyen gyorsan össze lehetett rakni ezt. Azt hiszem, hogy megtaláltam a lépések legjobb sorrendjét. Kezd a templom tetődarabjainak a második és harmadik réteg gravírozott első oldalához ragasztásával, mivel ezeknek egy kis időre van szükségük a ragasztó megszáradásához. Ezután szereld össze a kis házat, ami elől lesz, vigyél fel egy kis ragasztót a tetővel ellátott falak széleire a hátsó oldalukon, miután hozzáilleszted őket a másik két faldarabhoz, ragazd meg a tetők alját, és rögzítsd őket a helyükre. A legjobb, ha a kis házat és a többi darabot ebben a szakaszban rögzíted a felső platformhoz. Vigyázz azonban, hogy a legjobb oldali nyílást használd az utcai lámpához, az előtte levő nyílás más célra szolgál, amit majd látni fogsz. Az alap platformra is felrakjuk a két megmaradt fenyőfát, és ezzel elérkeztünk az összeszerelés legnehezebb részéhez, amit még nehezebbé tettem magamnak azzal, hogy egy kicsit túlságosan lekicsinyítettem a nyílásokat és részeket az elején. Nehéz megtalálni a megfelelő egyensúlyt, nem akarod, hogy túl lazák legyenek, de az anyag mért szélességénél 0,1 mm-rel kisebbre méretezés rendkívül szorossá tette az illesztést számomra. Azzal kezdtem, hogy beillesztettem a két hátsó réteget az alapba, majd megpróbáltam belecsúsztatni a felső platformot, azonban végül ki kellett vennem az alapot, és elég nagy erőt kellett alkalmaznom, míg végül sikerült tökéletesen egy vonalba hozni a platformot és a rétegeket. Rendben, tehát beleillesztjük az első réteget az alapba, majd ráhelyezzük az összeszerelt hátsó rétegeket a felső platformmal együtt. Az én illesztésem olyan szoros volt, hogy még ragasztót sem kellett használnom itt. Végül hozzáadtam a 4 kis távtartót, először beillesztettem őket, majd egy kis pálcikával ragasztót vittem fel a végeikre és közepükre, mielőtt teljesen betoltam őket. Összességében mindössze 19 percig tartott az összeszerelés, és végig nagyon élveztem. Bőven van hely belül, ha LED világítást szeretnél hozzáadni, az AliExpressről ezeket ajánlom, tudnak színt váltani, és akár távirányítóval vagy telefonos alkalmazással is vezérelhetők. Ugyanezt használtuk az éjszakai lámpáinkhoz ebben a korábbi videóban is az unokaöcsémmel. Én azonban egy még egyszerűbb megoldást választottam, egy darab fehér 5 voltos kablet síkot forrasztottam egy régi USB kábel végére, de hát számtalan lehetőség van, csak ügyelj arra, hogy ne használj nagy áramerősségű eszközt, mert az tűzveszélyes lehet. Ezt a pontos modellt és más gyönyörű darabokat megtalálod a Creatorelli weboldalán a kiváló minőségű anyagaikkal együtt, mint például ezek a színes rétegelt lemezek és akril lapok. Ha így teszel, kérlek, használd az affiliate linkjeimet lent, hogy lássák, hogy én küldtelek oda, az anyagaikat egy következő videóban fogjuk tesztelni. Ha most kezdesz ismerkedni a lézervágással, vagy már próbálkoztál egyszerű dióda lézerekkel, azt javaslom, hogy nézd meg a CO2 lézereket, és válts rájuk. A Manport Onyx R55 az egyik legmegfizethetőbb opció egy barkácsműhely, vagy akár kisvállalkozás számára is, amely minden alapvető funkciót kínál. Zárt ház, szellőzés, hűtés, elegendő teljesítmény, és olyan kényelmi funkciók is, mint az anyagkamera és az automatikus fókusz. Ha érdekel, kérlek, használd ezekhez is az affiliate linkjeimet lent. És a kuponkódot, Gergő 10 kuponkóddal jelentős kedvezményt kaphatsz a weboldalunkon található összes termékre. Izgalmas és váratlan fejlemények miatt készülünk egy nagyon értékes meglepetés 3D nyomtató tesztelésére, valami olyasmi, ami nagyon különbözik mindentől, ami eddig volt itt,
Az első benyomásaim hamarosan érkeznek, igazi karácsonyi csemege lesz nekünk, és valami érdekes mindannyiótoknak. Addig is békés és kreatív karácsonyi készülődést kívánok mindenkinek, akár lézervágót, akár 3D nyomtatót használtok. Let's go Print 3D, vagyis nyomtassunk 3D-ben. Köszönöm, hogy végignéztétek ezt a Gergo Print 3D videót. Boldog karácsony!